Ez a felvétel nem egy kerékpárbolt előtt készült, hanem a csicsergő tagóvoda udvarában. Az ovisok közül ennyien járnak biciklivel minden reggel. De hasonló a helyzet a kerület kerékpárútjain is. A Jászai Mari téren például reggelente a rakpart felől egymás után gurulnak át a zebrán a bringások. A kerékpáros közlekedés egyre népszerűbbé vált a fővárosban és a 13. kerületben is, ahol már 12. alkalommal vannak bringás reggeli pontok a Bringáz a munkába országos akció részeként. Gyors reggelit elfogadtunk? Persze, akkor sok szeretettel várjuk. A 13. kerület lényegében önállóan a kerület korábban 3, jelenleg 5 pontján szervez ilyen reggeliket, ami nagyon fontos része a kerékpáros közlekedés népszerűsítésének, a kerékpárosok összetartásának javításához. A legforgalmasabb kerékpárutak mentén, a csomópontok környékén szoktunk megállni, Jászai Mari téren, itt a polgármesteri hivatal előtt, illetve a Lehel-csarnoknál, azokon a helyeken, ahol eleve nagyon sokan kerékpároznak, nem csak a kerületben élők, a kerületben dolgozók, hanem az áthaladók is meg tudnak állni ilyenkor egy finom falat erejéig. Akik szép számmal éltek a lehetőséggel. Ezúttal gyümölcs, műzliszelet, croissant, ásványvíz és gyümölcslé volt a menü. Alma, üdítővíz? Igen, lehet, hogy almát. Köszönöm szépen. Szívesen. Az elmúlt évek tapasztalatai azt mutatják, hogy a legtöbb ember nem csak sportolás céljából, hanem munkába járásra is szívesebben választja a kétkerekűt, hiszen így nem csak gyorsabban jutnak el az úti céljukhoz, hanem sokat tesznek az egészségükért is. Én a városban egyébként sem szeretek autóval közlekedni, egyrészt ne tartsam fel a forgalmat, másrészt időbe beérjek, kiszámíthatóbb sokkal, nem beszélve a zsírégetésről, így 40 pluszosan, és hát hogy a gyerekek is azon jó a bicajjal mennek, vagy rollerrel, utána meg haza is együtt van, hogy szóval megoldjuk bicajjal. Én 10 kilométert jövök egyébként, de nekem ez egy tök jó sport, legalább nem kell reggel elmenni futni, mert így a munkahelyem el tudom intézni. Ez mondjuk nagyon fontos, hogy a munkahely befogadó legyen. Úgyhogy ahol én dolgozom, az nagyon támogatja a biciklizést. Ez a leggyorsabb. És most akkor mondjam azt, hogy sportolgatok? Hát ez az egy olyan kellemes forma, ami nekem tökéletesen megfelel. Vonattal jövök, felragom a biciklit a kerékpárra, aztán jövök. Értem, hogy fontosabb, hogy ezzel közlekedjen? Hát sokkal gyorsabb, mint kocsival. A kerékpározásnak számtalan előnye van, és a bringás reggelik alkalmával jól lemérhető, hogy már nem csak a felnőttek, hanem a fiatalabb korosztály is örömmel él ezzel a lehetőséggel. Van, aki szülői példára, és akad olyan is, aki a barátja hatására jár iskolába biciklivel. De a riport elején látott számtalan bicó az óvoda előtt szintén ezt bizonyítja. Köszönöm. Szívesen. Az ország több mint 100 pontján várták reggelivel a kerékpárosokat, akik száma évről évre egyre több, ami a 13. kerületben is érzékelhető. A kerület adottságai nagyon jók a kerékpározáshoz, másrészt az infrastruktúra is nagyon jó. A statisztikai adatok azt mutatják, hogy a budapesti kerékpáros utaknak a 10-11%-a itt van a kerületben, ami a kerület méretéhez képest egy nagyon jó arány, illetve 67% körüli a kerékpáros infrastruktúrán kiépítettsége. Ez jelenleg 31 km kerékpárutat, kerékpársávot és hasonlókat jelent a kerületben. Van még hova fejlődni, tehát 15 kilométernyi fejlesztés kellene még ahhoz, hogy teljes legyen, de ez már egy nagyon jó arány. Szerintem ettől függetlenül is, tehát a nem kifejezetten kerékpáros infrastruktúrán is nagyon jó kerékpározható kerület. Természetesen az infrastruktúra fejlesztésnek csak az egyik része, még a leglátványosabb is a kerékpárutak építése. Nagyon fontos szempont a kerékpárosbarát közlekedésszervezés, a szemléletformálás, a közlekedési kultúra javítása, ami egy nagyon nagy hiányosság az egész országban tulajdonképpen, de a fővárosban is különösen, illetve a kerékpárosok biztonsági érzetének a növelése, de a kerékpárosok felelősség tudatának, közlekedési ismeretek, de akár a műszaki ismeretek fejlesztése is egy nagyon fontos, ami akár már óvodáskorban elkezdhető, iskoláskorban folytatható, és természetesen a felnőttek a kerékpáros szervezetekkel való együttműködést is jelenti. Ez természetesen jelenti a kerékpáros szervezetek bevonását a tervezési folyamatokba, de jelenti ezt a tervek felülvizsgálatában, az útfelújításokban, az új területek kiépítésénél is nagyon fontos szempont, hogy az új beruházásoknál meg kell, hogy jelenjenek a kerékpárosbarát fejlesztések. Ami elsődlegesen a közlekedés szervezését jelenti, amivel biztonságossá lehet tenni a kerékpáros forgalmat.
de kerékpáros barát fejlesztés, a közterületi biciklitárolók kiépítése, a szervizpontok kialakítása, vagy épp a mikromobilitási pontok létrehozása is az elektromos rollerek számára, amikkel közlekedve azonban egy fontos részlet nem valósul meg, amiért a Bringáz a munkába kampány létrejött. Ez pedig nem más, mint a sportolás, vagyis az egészséges életmód megteremtése. Környezetvédelmi szempontból sem egyértelműen jó az elektromos eszközök fejlődése, mert ugyan helyi kibocsátást semmiképpen nem jelent. Viszont rengeteg veszélyes hulladék képződését jelenti, amikor ezek az eszközök elhasználódnak. Tehát valóban a kerékpár a legjobb. A kerékpárról érdemes tudni, hogy ez a legnagyobb hatásfokú gép, amit ember valaha épített. A befektetett energia 90-98%-át arra fordítja, amire való haladásra. Ez a hatékonyság más eszközben nincs meg, és a kerékpározás valóban egészséges sport, nem szennyezi a környezetet, akkor sem, ha a kerékpár elhasználódik. Ez az elektromos közlekedési eszközökre mind nem igaz. Így tehát nincs más hátra, mint komolyan venni az esemény szlogenjét, miszerint hass a környezetedre, legyél te a követendő példa, és mutasd meg a környezetednek, mit tehetünk a jövőnkért. A Bringás reggeli idei résztvevői hitelesen mutattak példát, akik örömmel fogadták a figyelmességet. Tavaly is volt szerencsém hozzá, és én nagyon-nagyon értékeltem, jó dolog. Hát nagyon jó, köszönöm szépen, örülök neki. Nagyon meglepett, köszönöm szépen. Én nagyon értékelem ezt a szeretetet, ami ilyenkor árul. Úgy tartják, hogy ahol kerékpározni jó, ott élni is jó. Talán a 13. kerület esetében ezt mi sem bizonyítja jobban, mint hogy az önkormányzat már több évben is elnyerte a kerékpáros barát település címet.